A szövetség felbomlik. Aragorn a csónakokat a jobboldali folyóágba vezette. Itt a nyugati parton, a Tolbrandir árnyékában, az Amon-Hen lábánál zöldrét rejtett a vízre. Azon túl szökött fel egyelőre szeriden, az erdő borította hegyoldal, és az erdő a tó elkanyarodó partján messzire elhúzódott nyugat felé. Egy patak csörgetezett szelíden lefelé, s táplálta a füvet. Ma éjszaka itt pihenünk meg, mondta Aragorn. Ez Pat Galen rétje. A régi időkben nyáron gyönyörű hely volt. Kihúzták csónakjaikat a part gyepére, s mellettük tábort vertek. Őrt is állítottak, de nyomát sem látták, hangját sem hallották ellenségnek. Ha Bullamnak történetesen sikerült is a nyomukban maradni, nem látták, nem hallották. Már majdnem hajnalra járt, mikor Aragornt mégiscsak elfogta a nyugtalanság, álmában dobálta magát. Hajnaltájt föl is kelt, s odament Frodohoz, mert épp a hobbitra esett az őrség sora. Miért keltél fel? kérdezte Frodo. Most nem te következel. Tudom, felelt Aragorn, de álmomban rám ült valami fenyegető árnyék. Jó lenne, ha kardot húznál. Miért? kérdezte Frodo. Ellenség uralkodik a közelünkben. Hogy lássuk, mit mutat a fullánk, felelt Aragorn. Frodo kihúzta a tündepengét a hüvelyéből. Szomorúan észlelte, hogy a kard éle halványan csillog. Orkok, mondta, de úgy látszik messze, vagy legalábbis nem túl közel. Tartottam tőle, mondta Aragorn. Lehet, hogy nem is a folyónak ezen a partján. A fullánk fénye halvány, és ez talán csak arra mutat, hogy a Mória kémei ott csatangolnak valahol az Amon-Lав oldalában. Mert olyat még soha nem hallottam, hogy az Amon-Henre orkok tették volna a lábukat. De akkor is, ki tudja, mi minden történik gonosz időkben, most, hogy Minas Tirith nem tartja szilárdan kezében az Anduin átkelő helyeit. Ugyancsak óvatosnak kell lennünk holnap. Tűzzel, füsttel köszöntött be a nap. Messze keleten fekete füstfelhők szálltak égre, mintha arrafelé hatalmas tüzek égnének. A felkelő nap halványan, vörös lánggal világított, de hamarosan fölébük hágott a tiszta égbolton. A Tolbrandir csúcsa aranyszínben fénylett. Frodo elnézett keletre, bámulta a magas szigethegyet. Oldala csupaszon szökött ki a vízből. A parti sziklák fölött a meredek oldalban fák kapaszkodtak egymás hegyén hátán. Fölöttük újra a megközelíthetetlen szürke sziklafal, fenn a hegyes sziklacsúcs koronája. Körülötte sok-sok madár, de más élőlényt nem látni sehol. Mikor megreggeliztek, Aragorn magához szólította a társaságot. Eljött végre a nap, mondta. A döntés oly rég halogatott napja. Mi történjék a társasággal, amely közös erővel ilyen messzire eljutott? Forduljunk nyugatra Boromirral, és kapcsolódjunk be Gondor háborújába, vagy forduljunk keletre, a félelem és homály felé. Vagy bontsuk fel a szövetséget, és ki erre, ki arra menjen. De tegyünk akármit, hamar kell tennünk. Itt sokáig nem időzhetünk. Tudjuk, az ellenség ott van a keleti parton, sőt, attól félek, az orkok már átkeltek az innenső partra. Hosszan hallgattak. Nem moccant, nem szólt senki. Nos, Frodo, mondta végül Aragorn, attól félek, a te válladon van a döntés terhe. A tanács téged jelölt ki gyűrűhordozónak. A te utadat neked kell megválasztanod, s egymagadnak. Én még csak tanácsot sem adhatok. Én nem vagyok Gandalf, s bár igyekeztem átvenni az ő szerepét, fogalmam sincs, hogy erre az órára mit tervezett, ha ugyan tervezett valamit, s hogy mi volt az, amiben reménykedett. Nagyon valószínű, hogyha ő lenne itt velünk, a döntés akkor is te rád várna. Ez a sorsod. Frodo nem felelt rögtön, majd lassan megszólalt. Én tudom, hogy sietős a dolog, de akkor sem tudok egyszerre dönteni. Nyomaszt a döntés súlya. Adj még egy órát.
de addig hagyjatok magamra. Aragorn szánakozó jóindulattal nézte. Jól van, Drogo fia Frodo, mondta. Kapsz egy órát, s maradj magadra. Mi itt várunk rád egy darabig, de csak addig kóborolj el, hogyha kiáltasz, meghalhassuk. Frodo egy pillanatig még ülve maradt, leszegett fejjel. Samu, aki aggódva figyelte gazdáját, megrázta a fejét, s úgy dünnyögte. Hát ez csak világos, mint a 2x2. De jobb, ha te, csavardi Samu, befogod a szádat. Aztán Frodo fölállt és elment. És Samu látta, hogy míg a többiek megfékezték magukat, és nem néztek utána, Boromir szeme élesen figyelte Frodót, amíg el nem tűnt a szemük elől az erdőben, az Amonhen lábánál. Frodo kezdetben csak kóborolt, céltalanul az erdőben, aztán azon vette észre magát, hogy a lába önkéntelenül fölfelé viszi a hegy lejtőjén. Egy ösvényre bukkant, egy régi-régi út mind jobban semmivé váló maradékára. A meredek helyeken lépcsőfokokat vágtak a kőbe, de ezek megrepedeztek, elkoptak már, szétrepesztették őket a fák gyökerei. Mászott egy darabig, nem érdekelte, merre megy, amíg csak egy füves tisztásra nem ért. Körül berkenye nőtt, s a közepén egy jókora lapos kő hevert. A kis hegyi rét keletre nézett, s most a korai napfényben fürdött. Frodo megállt, s a mélyen alatta hömpölygő folyó felett átnézett a Tolbrandírra, s a madarakra, amelyek közte és a láb nem tapott a sziget között keringtek a széláramban. A Raurosz méltóságos robaja mélyhangú, lüktetőd börgéssel keveredett. Leült egy kőre, tenyerébe hajtotta az állát, szeme keletre nézett, de látni alig látott valamit. Átfutott az agyán minden, ami azóta történt, hogy Bilbo eljött a megyéből, s felidézte, végig gondolta Gandalf valamennyi szavát, amire emlékezett. Telt az idő, de a döntéshez semmivel sem jutott közelebb. Egyszerre fölriadt. Az a furcsa érzése támad, hogy hátulról barátságtalanul figyelik. Fölpattant és megfordult. De meglepetésére nem volt ott más, csak a nyájasan mosolygó Boromir. Féltettelek, Frodo, mondta, és közelebb lépett. Ha Aragornnak igaza van, és a közelben orkok ólálkodnak, egyikünknek se volna szabad egyedül elkóborolnia, legkevésbé meg éppen neked. Rajtad annyi minden áll. S a szívem is nehéz. Megengeded, hogy itt maradjak, s beszélgessünk, most, hogy végre megtaláltalak? Az talán megnyugtatna. Ahol sokan vannak, ott sok a beszéd, és a sok beszédnek sok az alja, és minden vége láthatatlan vitába torkol. De mi ketten talán okosabbak leszünk. Kedves vagy, mondta Frodo, de nem hiszem, hogy a szó segítségemre lenne. Hiszen tudom, hogy mit kell tennem, csak éppen megtenni félek. Úgy van, Boromir. Félek. Boromir hallgatott. A Raurosz csak bömbölt a meszteségben. Az ágak közt szél neszezett. Frodo megborzongott. Boromir váratlanul odajött, s leült melléje. Biztos vagy benne, hogy nem szenvedsz fölöslegesen? Kérdezte. Én segíteni szeretnék neked. Tanácsra szorulsz e nehéz választás előtt. S ugyan miért ne az én tanácsomat fogadnád meg? Azt hiszem, tudom, hogy mit tanácsolsz, Boromir, mondta Frodo. S ha nem szólna ellene a szívem, talán bölcs tanácsnak vélném. Ellene szól? Mi ellen? kérdezte élesen Boromir. A késlekedés ellen. Az ellen, ami a könnyebbik útnak látszik. Az ellen, hogy letegyem a terhet, ami a vállamon van. Az ellen, igen, az ellen, hogy megbízzam az erőben és az emberek hűségében. Pedig épp ez az erő védelmezett titeket jó ideig abban a ti távoli kis országotokban, még ha nem is tudtatok róla. Nem vonom kétségbe a néped hitészségét, de a világ változik. Minas Tirith falai talán erősek, de semmi esetre sem elég erősek.
S mi lesz, ha ledőlnek? Akkor csatában esünk el, vitézül, de van még rá remény, hogy ne dőljenek le. Amíg a gyűrű létezik, nincsen, mondta Frodo. Ó, a gyűrű, mondta Boromir, és megvillant a szeme. A gyűrű! Hát nem a sors tréfája, hogy ennyit kell szenvednünk, ennyi félelmet, kétséget kiállnunk egy ilyen semmi kis jószág miatt. Mert semmi kis jószág. Én csak egy pillanatra láttam ott Elrond házában. Megnézhetném? Frodo föltekintett. Szíve egyszerre hideget érzett. Észrevette a furcsa fényt Boromir szemében, bár arca most is nyájas volt és barátságos. Jobb, ha rejtve marad, mondta. Ahogy kívánod, nekem mindegy, mondta Boromir. De beszélnem csak szabad róla. Mert nektek mintha örökké az járna az eszetekben, hogy mekkora hatalmat jelentene az ellenség kezében. Mindig csak az, hogy rosszra használják, de hogy jóra is lehet, az soha. Azt mondod, változik a világ, Minas Tirith elbukik, ha a gyűrű megmarad. De miért? Igen, ha a gyűrű az ellenség kezébe kerül. De ha velünk van, akkor miért? Talán nem voltál ott a tanácson? Felelt Frodo. Mert mi nem vehetjük hasznát, és amit általa teszünk, az rosszra fordul. Boromir fölállt, s nyugtalanul járkált föl alá. Szóval te is ezt hajtogatod, kiáltotta. Mint Gandalf, Elrond. Ezt jól a szádba rágták. A maguk szempontjából talán igazuk van. Ezek a tündék, féltündék és mágusok, ezek biztos, hogy gyászos véget érnek. De nem egyszer jutott eszembe, hogy talán nem is olyan bölcsek, inkább csak gyávák. Mind a maga módján. Az igaz szívű embereket azonban nem lehet megrontani. Mi Minas Tirithben hosszú esztendők megpróbáltatásai közt álltunk keményen a sarat. Mi nem vágyunk varázsló urak hatalmára, csak erőre, hogy megvédhessük magunkat, erőre a jó ügy érdekében. És íme szorongatott helyzetünkben a véletlen elénkbe hozza a hatalom gyűrűjének fényét. Ez ajándék. Én azt mondom, Mordor ellenfelének szánt ajándék. Őrültség, ha nem vesszük hasznát. Őrültség, ha nem fordítjuk az ellenség ellen tulajdonhatalmát. Mi az, amit egy harcos, egy nagy vezető ebben a helyzetben meg ne tehetne? Mi az, amit Aragorn meg ne tehetne? Vagy ha ő nemet mond, miért ne tehetné meg Boromir? A gyűrű forruházza a hadvezéri hatalommal. Elkergethetném Mordor hordáit, és minden ember az én zászlóm alá sereglene. Boromir föl alá rohangált, és egyre hangosabb volt a szava. Frodoról szinte meg is feledkezett, miközben egyre falakat, fegyvereket, mustrát emlegetett, nagy szövetségek terveit szövögette, s dicsőséges győzelmekét, hogy megdönti Mordort, s belőle válik hatalmas király, bölcs és jóindulatú. Egyszerre elhallgatott, és égnek emelte a karját. És ők még azt mondják, hogy vessük el magunktól, kiáltotta. Arról nem is szólva, hogy pusztítsuk el. És ez még rendjén is lenne, ha józanész bármi remény nyújtana, hogy ez sikerülhet. De nem fog. Más tervetet képtelenek kiagyalni, mint hogy egy félszerzet sétáljon be vakon Mordorba, és így nyújtson alkalmat az ellenségnek, hogy azt megkaparintsa. Ostobaság! Ezt bizonyára te is belátod, barátom, mondta, s váratlanul Frodohoz fordult. Azt mondod, félsz. Ha igen, ezt a legbátrabb is megbocsátja neked. De vajon nem a józan eszed tiltakozik? Nem. Félek, mondta Frodo. Egyszerűen csak félek. De örülök, hogy ezt mind elmondtad, mert most már tisztábban látok. Tehát eljössz Minas Tirithbe? Kiáltotta Boromir. Arca lelkes volt, a szeme csillogott. Félreértesz, mondta Frodo. De hát csak eljössz egy kis időre, makacskodott Boromir. Az én városom nincsen messze innét, s onnét Mordor is közelebb van. Oly soká voltunk a vadonban, s mielőtt útnak indulnál, hírt kell venned róla, hogy az ellenség miben mesterkedik.
Tarts velem, Frodo, mondta. Pihenned is kell, mielőtt te kalandos vállalkozásnak nekivágsz. Kezét barátságosan a hobbit vállára tette, de Frodo érezte, hogy reszket az elfojtott izgalomtól. Gyorsan ellépett előle, s riadtan nézett a szálas emberre, aki legalább 2-szer olyan magas volt, mint ő, és sokkal erősebb. Miért vagy ilyen barátságtalan? kérdezte Boromir. Én igaz ember vagyok, nem tolva és nem utonálló. A gyűrűt kell nekem, ezt már tudod, de szavamat adom rá, hogy nem tartom meg. Legalább azt engedd meg, hogy a tervemmel próbát tegyek. Add kölcsön a gyűrűt. Nem, nem, kiáltotta Frodo. A tanács én rám bízta. A magunk ostobasága lesz az oka, ha az ellenség legyőz minket, mondta Boromir. Kétségbejtő. Te bolond, makacs bolond, szándékosan rohansz a halálodba, és romlást hozol mindannyiunkra. Ha a gyűrűre bárki halandónak joga van, akkor Númenor embere az, és nem egy félszerzet. Az nem a tiéd. Szerencsétlen véletlen csak, hogy épp hozzád került. Ugyanúgy nálam is lehetne, és engem illet. Add ide! Frodo nem felelt, csak hátrált, amíg a nagy lapos kő ott nem állt kettejük közt. Gyere csak, gyere barátom, mondta kellemkedőbb hangon Boromir. Miért ne szabadulnál tőle? Miért ne dobnál el a félelmedet és kétségeidet? Ha akarod, okolj engem. Nyugodtan mondhatod bárkinek, hogy túlságosan erős voltam, és erőszakkal vettem el tőled. Mert sokkal erősebb vagyok, mint te. Te félszerzett. Fölszökkent a kőre, és Frodóra vetette magát. Becsületes és kellemes arca csúful megváltozott. Szemében vadtűz izzott. Frodo félreugrott, s megint a kő mögött keresett menedéket. Csak egy dolgot tehetett. Reszketve kihúzta a gyűrűt a láncán, sietve az ujjára húzta, épp mikor Boromir újra neki akart ugrani. Az ember levegő után kapott, egy pillanatig döbbenten bámulta, majd vadul elrohant, ide-oda cikázva a fák és a sziklák között. Nyomorült szélhámos, üvöltötte, csak kerülj a kezem közé, majd ellátom én a bajodat. Elviszed a gyűrűt Sauronnak, és eladsz valamennyünket. Csak az alkalomra vártál, hogy cserben hagyj. Légy átkozott, halál és homály reád, meg minden félszerzetre. Megbotlott egy kőben, és hasra esett. Egy darabig meg sem moccant, mintha a tulajdon átkafogott volna rajta. Majd sírva fakadt. Fölállt, megdörgölte a szemét, hogy a könnyeitől szabaduljon. Jaj, mit mondtam? Kiáltotta. Frodo, Frodo, gyere vissza! Erőt vett rajtam az őrület, de már vége. Gyere vissza! Válasz semmi. Frodo még csak nem is hallotta a kiáltását. Már messzire járt, vakon szökkent ösvényről ösvényre és a hegytetőre. Rázta a rémület és a kétségbeesés. Gondolatban ott látta maga előtt Boromir vadképét és égő szemét. Rövidesen fölért, egyedül Amon-hen csúcsára. Ott zihálva megpihent. A ködben nagy, sík, óriási kőlapokkal kirakott kört látott, körülötte szétmálló bástyafalat. S középpen 4 faragott oszlopon magas trónszéket, amelyhez meredek lépcsősor vezetett föl. Felment, beült az ősi székbe, s úgy érezte magát, mint egy elveszett gyerek, aki fölmászik a hegyi királyok trónusára. Kezdetben alig látott valamit, mintha valami ködös világ vette volna körül, amelyben csak árnyakat lát. Az ujján volt a gyűrű. Aztán itt-ott felszállt a köd, s neki látomásai támadtak. Élesen látott mindent, s kicsinek, mintha ott állna előtte az asztalon, de mégis távol. Hang semmi, csak a csillogó, eleven képek. Mintha a világ egyszerre összezsugorodott és elnémult volna. Ott ült a látás székén, az Amon-henen, a númenóri emberek szemének hegyén. Keletre nézett, és földtérképezetlen földeket látott, névtelen síkságokat, földderítetlen erdőségeket. Északra nézett, s ott kanyarodott alatta a nagy folyó, mint egy szalag,
és a köthegység kicsinek látszott, s keménynek, mint egy kitöredezett fogsor. Nyugatra nézett, s rohan tájas lejtőit látta, meg oszthankot, vasudvar tornyát, mely fekete láncsaként nyúlt a magasba. Délre nézett, s közvetlenül a lábánál a nagy folyó írt le majdhogy nem önmagába visszatérő hurkot, s zúdult a Raurosz gőzsölgő katlanába, ahol a vízesés párája fölött szivárvány csillogott. És látta az Etír Anduint, a folyó roppant deltavitékét, a napfényben porfelhőként keringő madarak mirjárdját, s alattuk a zöld ezüst tengert, a hullámok egymást követő végtelen vonalait. De akárhová nézett, szeme mindenütt a háború jeleibe ütközött. A köthegység bozgott, mint a hangyaboly, orkok másztak elő ezernyi odúból. A Bakacsin erdő ágai alatt gyilkos küzdelem folyt a tündék, emberek és a rájuk rontó bestiák közt. A beorlingok földje lángokban állt. Móriát felhő borította, Lórien határa csupa füst. Rohan legelőin lovasok vágtattak, vasudvart ondotta a farkasokat. Hadihajók vitorláztak ki Harald öbleiből. Keletről emberek végtelen sora közeledett, kardos, lándzsás, íjas katonák lóháton, törzsfők hadiszekerei és megrakott málhásszekerek. A sötétség urának minden erdeje mozgásban volt. Majd délre fordult, s Minas Tiritet látta. Távolinak látszott és gyönyörűnek. Falvai számtalan tornyával, büszkén és bátran a hegytetőn. Várfalain acél csillogott, bástyái lobogóktól tarkálottak. Remény szökkent a szívébe. De Minas Tirittel szemben egy másik vár állt, még annál is nagyobb és erősebb. Szinte akarata ellenére költözött tovább a tekintete kelet felé. El Uzgiliát romhídjai fölött, Minas Morgul tátongó kapui és a szorongatott hegyek fölött eljutott a mordóri Gorgorótig, a rettegés völgyéig. A völgyet hiába sütötte a nap, megülte a homály. A végzet hegye égett, szállt róla a füst. Majd a szeme végleg megállapodott. Fal hátán, bástya hátán, fekete, mérhetetlenül erős vashegy, acélkapuk, gyémántorony. Barad-dúrt látta, Sauron várát. És elhagyta minden remény. Ekkor hirtelen megérezte a szemet. A sötét toronyban egy álmot nem ismerő szem lakott. Tudta, észrevette, amint ő itt bámészkodik. Egyetlen áldáz és mohó akarat volt. Feléje szökkent, úgy érezte, mintha egy új igyekeznék a hollétét kitapintani. Mindjárt rászegedődik, és pontosan tudja, hol van. Már Amon-Laut érintette, átsiklott Tolbrandirra, és ekkor levetette magát a trónról, összekucorodott, fejére húzta a szürke csukját. Hallotta a tulajdon hangját, azt kiabálta. Soha, soha! Vagy netán azt, jövök már, igazán jövök már! Maga se tudta. Majd mintha egy másfajta hatalom nyomult volna az agyába, egy más gondolattal. Húzd le az ujjadról, húzd le, te őrült, húzzad már! Húzd le a gyűrűt! A két erő egymásnak feszült. Egy pillanatra teljesen tehetetlenné vált a kettő beléje hatoló hegye közt, csak vonaglott elkínzottan. Majd váratlanul magához tért, Frodo lett megint, s nem volt sem hang, sem szem. Szabadon dönthetett, még volt egy maradék pillanata, hogy döntsön. Lerántotta a gyűrűt. Ott térdelt a ragyogó napsütésben a magas trónus előtt, s mintha fekete homály söpört volna végig a feje fölött, mint egy kéz. Amon-Hent nem érintette, tovább tapogatózott nyugat felé, elhalványult. Az égbolt megint makulátlanul kék volt, s minden fán madarak énekeltek. Frodo talpra állt. Nagy-nagy fáradtságot érzett, de akarata szilárd volt, s a szíve könnyebb. Fennhangon mondta ki önmagának. Megteszem, amit meg kell tennem. Ez legalább világos.
A gyűrű gonoszsága már közöttünk is hat, és addig kell itt hagynom őket, amíg nagyobb kárt nem tesz. Egyedül kell elindulnom. Némelyikükben nem bízhatom meg, s akikben megbízom, azok nagyon kedvesek nekem. Szegény öreg Samu, meg Trufa és Pippin. Vándor is az, de az ő szíve Minas Tirithbe vágyik, s ott szükség van rá, most, hogy Boromir belebukott a gonoszságba. Egyedül megyek el. Most. Azonnal. Sietve elindult visszafelé, az ösvényen a tisztásra, ahol Boromir rálelt. Ott megállt és hallgatózott, mintha hangokat, kiáltozást hallott volna odalentről a part felől. Engem keresnek, mondta. Vajon mióta vagyok távol? Gondolom órák óta. Habozott. Most mit csináljak? Dünnyögte. El kell mennem azonnal, különben sose fogok. Még egy ilyen alkalom nem lesz. Utálom itt hagyni őket, ráadásul így, egy szó magyarázat nélkül. De majd csak megértik. Samu feltétlenül. S ugyan mi más tehetnék? Lassan kihúzta az ingje alól a gyűrűt, hogy megint az ujjára húzza. Eltűnt. Láthatatlanul ment le a hegyről, még a szélnél is nesztelenemből. A többiek jó darabig vártak rá a folyóparton. Egy ideig némán, nyugtalanul tettek-vettek, de most már letelepedtek körben, és úgy fűzték a szót. Néha-néha megpróbáltak másról beszélni, az útjukról, kalandjaikról. Aragorn faggatták Gondors az ország ősi történelme felől, vagy a birodalom hatalmas műveiről, amelyek még mindig ott láthatók Emin Muil különös határvidékén. A kőkirályokról, Lav és Hen trónusairól, s a nagy lépcsőről Raurosz vízesése mellett. De gondolataik és szavaik újra meg újra Frodóra és a gyűrűre tévedtek vissza. Vajon Frodo majd hogyan dönt? És miért habozik ennyit? Azt hiszem, azon töri a fejét, hogy a kettő közül melyik útvonal a végzetesebb, mondta Aragorn. És ehhez joga van, mert most még annyi remény sincs rá, mint valaha, hogy a társaság meg tudja tenni a keletre vezető utat. Most, hogy Gollam a nyomunkra akadt, és attól kell tartanunk, hogy utunk titkára fény derült. De Minas Tirith sincs közelebb a tűzhöz, amely a gyűrűt elpusztítja. Esetleg ott maradhatunk egy darabig, s bátran helytállhatunk. Ám hiába van akárhány embere Denethor úrnak, semmi reménye rá, hogy sikerüljön, ami még Elrond hatalmát is meghaladta, hogy a gyűrű ott létét titokban tartsa, vagy hogy az ellenséget, ha az teljes erővel támad, föltartóztassa. Vajon mi Frodo helyében melyik utat választanánk? Én nem tudom. Most aztán igazán hiányzik Gandalf. Szomorú a mi veszteségünk, mondta Legolas, de akkor is határoznunk kell a segítsége nélkül. Miért ne dönthetnénk mi, hogy ezzel is segítsünk Frodón? Hívjuk vissza és szavazzunk. Én Minas Tirithre szavazok. Én is, mondta Gimli. De minket ugye azzal küldtek el, hogy segítsünk az úton a gyűrű hordozónak. De csak addig menjünk el, ameddig mi akarunk. És egyikünket se köti sem eskü, sem parancs, hogy a végzet hegyét megkeresse. Nagyon nehéz volt megválnom Lothlórien-től. Mégis eljöttem idáig, és most amondó vagyok, eljutottunk az utolsó válaszúthoz, s világos előttem, hogy Frodót nem hagyhatom cserben. Én Minas Tirithet választanám, de ha ő nem, én vele tartok. Mint ahogy én is, mondta Legolas. Hűtlenség volna most búcsút venni tőle. Ha mind ott hagynánk, egyenest árulás lenne, mondta Aragorn. De ha keletre indul, nem kell mindannyiunknak vele menniünk. Sőt, én szerintem nem is szabad. Ez kétségbeesett vállalkozás. 8-unknak épp úgy, mint 3-nak, vagy neki magának. Ha megengeditek, hogy én válasszak, én 3-ukat jelölném ki mellé társul. Samut, aki túl sem élné, ha nem, Gimlit és jó magamat. Boromir térjen vissza a városába, ahol apjának és a népének nagy szüksége van rá, és tartsanak vele a többiek is, vagy legalábbis Trufa és Pippin, ha Legolas nem hajlandó búcsút venni tőlünk. Ez nem megy,
kiáltotta Trufa. Mi Frodót nem hagyhatjuk el. Pippin meg én már annak idején elhatároztuk, hogy ahova ő megy, oda megyünk mi is, és amellett ma is kitartunk. De akkor még nem tudtuk, hogy ez mit jelent. Ott messze a megyében, vagy Völgyzugolyban valahogy másként festett a dolog. Őrültség és kegyetlenség lenne, ha hagynánk, hogy Frodo Mordorba menjen. Miért ne tarthatnánk vissza? Itt kell tartanunk, mondta Pippin, és biztos, hogy neki is ez jár az eszében. Tudja, hogy mi nem helyeseljük, ha ő keletre indul. Szegénynek nem akarózik senkit megkérnie, hogy tartson vele. De képzeljétek el, nekivágni Mordornak, csak úgy, egyedül. Pippin megborzongott. A drága, bolondos öreg hobbit azt azért tudhatná, hogy nem kell kérnie senkit. Azt tudhatná, hogy ha nem tarthatjuk vissza, nem hagyjuk cserben. Már megbocsássatok, mondta Samu, én azt hiszem, ti egyáltalán nem ismeritek a gazdámat. Ő egy pillanatig nem habozik, hogy merre menjen. De mennyire, hogy nem. Mert mi értelme Minas Tirithbe menni? Az ő számára, úgy értem, bocsáss meg, Boromir uram, tette hozzá, s megfordult. Ekkor vette észre, hogy Boromir, aki kezdetben hallgatagon ült a kör szélén, most nincs ott. Ugyan hova mehetett? Kiáltott fel Samu, s látszott rajta, hogy aggódik. Az utóbbi időben szerintem egy kicsit, mintha furcsán viselkednék. De hát ő ebben úgy sincs benne. Az ő útja hazafelé vezet, mint ahogy mindig is mondta, és ezért senki sem hibáztathatja. De Frodo úr tudja, hogy neki a végzett Katlant kell megtalálnia. Csak hogy ő fél. Úgy ám, fél. Más baja nincsen. Persze tanult egyet-mást, mint ahogy mindannyian, hogy úgy mondjam, mióta úton vagyunk. Különben már úgy az inába szállt volna a bátorsága, hogy fogná és belehajítaná a gyűrűt a folyóba, aztán úszdji, s neki vágni akkor is fél. És nem miattunk fáj a feje, hogy velünk tart, vagy sem. Jó tudja, hogy vele. Más itt a Bibi. Az, hogy úgy fölcukkolja magát, hogy egyedül akar menni. Ezt jól jegyezzétek meg. Nehéz dolgunk lesz vele, ha visszajön. Mert ne legyen Csavardi a nevem, ha föl nem cukkolja magát. Azt hiszem, Samu, bölcsebben beszélsz, mint bármelyikünk, mondta Aragorn. De mit tegyünk, ha kiderül, hogy igazad van? Tartsuk vissza, ne engedjük el, kiáltotta Pippin. Nem tudom, mondta Aragorn. Ő a gyűrű hordozó. Tőle függ a gyűrű sorsa. Nem hiszem, hogy jogunk van erre vagy arra az útra téríteni. Mint ahogy azt sem hiszem, hogy sikerülne, ha megpróbálnánk. Itt sokkal nagyobb erők hatnak. Nos, akkor is szeretném, ha Frodo már fölcukkolná magát, és visszajönne, hogy essünk túl a dolgon, mondta Pippin. Mert szörnyű ez a várakozás. Már nagyon ideje, nem? Nagyon, mondta Aragorn. Az 1 óra már rég elletelt. Mindjárt dél. Muszáj megkeresnünk. Ekkor bukkant fel Boromir. Az erdőből lépett ki, szótlanul közeledett. Arca komor volt és szomorú. Megállt, mintha azt számlálná, hányan vannak, majd szórakozottan leült leszegett fejjel. Merre jártál, Boromir? kérdezte Aragorn. Nem láttad Frodót? Boromir egy pillanatig habozott. Igenis, meg nem is, felelt megfontoltan. Igen, ott találtam valamivel feljebb, a hegyoldalban, és beszéltem vele. Megpróbáltam rábeszélni, hogy jöjjön Minas Tirithbe, és ne keletre menjen. Aztán elfogott a düh, s ő faképnél hagyott. Eltűnt. Ilyesmit még sohasem láttam, csak a mesékben hallottam. Tán fölhúzta a gyűrűt. Aztán már nem találtam. Gondoltam, visszatért ti hozzátok. Mindössze ennyi mondani valód van? kérdezte Aragorn, s szigorú, csöppet sem nyájas tekintettel mérte végig Boromirt. Ennyi, mondta Boromir. Egyelőre nem mondok többet. Elég baj az, kiáltotta Samu, és felpattant. Én nem tudom, hogy ez az ember mibe töri a fejét. Miért kellett Frodo úrnak fölhúznia azt a micsodát? Biztos, hogy nem akarta. Ha meg muszáj volt neki, ki tudja, mi volt ott. Az biztos, hogy nem hagyta az ujján, mondta Trufa.
Ha sikerült lerázni a nem kívánt látogatót, akkor már nem, mint ahogy Bilbo sem, soha. De hova mehetett? Hol van? Kiáltotta Pippin, hiszen már 1000 éve elment. Mikor láttad Frodót, Boromir? kérdezte Aragorn. Talán vagy fél órája, felelt Boromir, vagy egy órája. Magam is kóboroltam egy darabig. Nem tudom. Tenyerébe hajtotta a fejét, és szinte meggörnyedt a fájdalomtól. Egy órája, hogy eltűnt, kiáltotta Samu. Gyerünk, keressük meg, de rögtön. Megállj, kiáltotta Aragorn. Oszoljunk szét kettesével, és... Megállj, várjatok! Hiába. Ügyet sem vetettek rá. Samu rohant el elsőnek. A nyomában Trufa és Pippin, s már el is tűnt mindkettő a parti erdőben, nyugati irányba. Frodo! Frodo! Kiabálták tiszta, éles hobbit hangjukon. Legolas és Gimli is elszaladt. Mintha a társaságot egyszerre elfogta volna a vakrémület, vagy mindnyájuknak elment volna az esze. Szétszóródunk és végünk, nyögte Aragorn. Boromir, én nem tudom, mi részed van ebben, de most segíts. Menj utána ennek a 2 fiatal hobbitnak, s ha már Frodót nem találod, legalább ő rájuk vigyázz. Ha megtalálod őket, vagy nyomukra akadsz, gyere vissza ide. Itt leszek én is, rövidesen. Aragorn sietve utána elett Samunak. A berkenyével körülvett kicsi réten érte utol. A hegyoldalban küszködött fölfelé, s lélegzetéből kifogyva kiabált. Frodo úr! Frodo úr! Tarts velem, Samu, mondta. Egyikünk sem maradhat magára. Valami baj lesz ránk, érzem. Most fölmegyek a hegytetőre, Amon-hen trónusához, hogy lássam, ami látható. És figyelj, a szívem azt súgja, hogy Frodo erre ment. Gyere utánam, és tartsd nyitva a szemed. Előre sietett az ösvényen. Samu igyekezett, amennyire a lábától telt, de képtelen volt a kószával lépést tartani, így hát hamarosan lemaradt. Mikor Aragornt elveszítette szem elől, megállt, hogy kifújja magát. Egyszer csak a homlokára csapott. Hallod-e te, csavardi Samu? Mondta ki fennhangon. Ha már a lábad kurta, legalább a fejedet használd. Lássuk csak. Boromir nem hazudik, az nem szokása. Csak éppen, hogy nem mondott el mindent. Frodo úr valamitől szörnyen megrémülhetett, és azon nyomban fölcukkolta magát. Döntött végre, hogy megy. Hogy merre? Keletre. Samu nélkül. Úgy ám, még őt sem viszi. Ez nem szép. Nagyon nem szép. Samu megdörzsölte a szemét, hogy a könnyeit szétmázolja. Fel a fejjel, csavardi, mondta. Gondolkozha tudsz. A folyón nem röpülhetett át. A vízesésről nem ugorhatott le. A cucca sincs vele. Muszáj volt visszamennie a csónakokhoz. Nyomás, Samu, mint a villám. Vissza a csónakokhoz. Samu megfordult, s visszavágtatott az ösvényen. Elesett, fölvérezte a térdét. Fölkelt, s rohant tovább. Odaért a Pertgalen rétjének szélére, ahol a csónakokat partra húzták. Sehol senki. Az erdőben a háta mögött mintha kurjongattak volna, de ügyet se vetett rá. Megállt, zihálva, s mintha földbe gyökerezett volna a lába, csak bámult. Az egyik csónak épp a víz felé siklott. Teljesen magától. Samu ordított egy nagyot, s rohanvást nekierett a rétnek. A csónak besiklott a vízbe. Jövök, Frodo uram, jövök! Kiáltozott Samu, s belevetette magát a vízbe, hogy elkapja a távolodó csónakot. De egy karnyújtásnyival elhibázta. Nagyot kiáltott, s arccal, hatalmas csattanással a mély, sebes folyású vízbe pattyant. Gurgulázva merült alá, s göndörfeje fölött összecsapott a folyó. Az üres csónakból kétségbeesett kiáltás hangzott. Vízbe merült egy evező, és a csónak megfordult. Frodo épp idejében kapta el a fulladozva fölbukkanó Samu haját.
Samu nagy kerek szeme tele volt rémülettel. Mászd be, Samu fiam, mondta Frodo. Fogd meg a kezem. Jaj nekem, Frodo úr, zihálta Samu. Belenyúvattam. Nem látom a kezed. Itt van. Ne kapkodj, fiam, úgysem engedlek el. Taposd a vizet, és ne rángass, mert felborul a csónak. Úgy van, most kapaszkodj meg jól az oldalában. Én majd kijevezek. Frodo egy-két evező csapással visszakormányozta a csónakot a partra, és Samu, mint egy ázott vízipatkány, kimászott a vízből. Frodo levette az ujjától a gyűrűt, és a partra lépett. Még ilyen fenette nyűgött, mint te, Samu, mondta. Jaj, Frodo uram, ez nem nagyon szép, mondta dideregve Samu. Ez nem szép, hogy megpróbáltál nélkülem meglógni. Most hol lennél, ha én ki nem találom a szándékodat? Úton és biztonságban. Biztonságban? Mondta Samu. Egyedül, és nélkülem, hogy segítsek neked? Ezt nem éltem volna túl. Ez sírba vitt volna. Majd még az visz a sírba, hogy velem jössz, Samu, mondta Frodo. Azt meg én nem élem túl. Ha nem hagysz itt, az nem olyan biztos, mondta Samu. De én Mordorba indulok. Tudom én azt, Frodo uram. Persze, hogy oda. És én veled. Ugyan, Samu, mondta Frodo, ne tarts föl. Ha többiek bármelyik pillanatban itt lehetnek, és ha itt fognak, kénytelen leszek vitatkozni meg magyarázkodni, és vagy merszem, vagy módom nem lesz többé, hogy újból nekivágjak. Indulnom kell most rögtön, más mód nincs rá. Hát persze, mondta Samu, de nem egyedül. Vagy én is megyek, vagy egyikünk sem. Akkor azzal kezdem, hogy kilyukasztom valamennyi csónakot. Frodo elnevette magát. Egyszerre megmelegedett és felvidult a szíve. Egyöt azért hagyd meg, mondta. Az kelleni fog nekünk, de nem jöhetsz így, a motyód, meg élelem, meg minden nélkül. Egy pillanat, és már hozom is a göncöm, kiáltotta lelkesen Samu. Mindent összekészítettem. Gondoltam én, hogy ma útra kelünk. Oda rohant a táborhelyre, kihalázta a batyuját a többi holmi közül, amit Frodo rakott ki, amikor a csónakot kiürítette, fölkapott egy gazdátlan takarót, néhány élelmiszercsomagot, és már rohant is vissza. Szóval tönkretetted minden tervemet, mondta Frodo. Előled nem lehet megszökni, Samu. De akkor is örülök. Ki se tudom mondani, hogy mennyire. Indulás. Nyilván a sors rendelte így, hogy együtt menjünk. Mi elmegyünk, a többiek meg keressenek maguknak valami biztonságos utat. Vándor majd vigyáz rájuk. Nem hiszem, hogy viszont látjuk őket. Még nem lehetetlen, Frodo uram. Képpet sem lehetetlen, mondta Samu. Így hát Frodo és Samu együtt vágott neki a küldetés utolsó szakaszának. Frodo kijevezett a vízre, s a folyó magával ragadta őket a nyugati ágán, Tolbandír komoly sziklái mentén. A vízesés robaja mind közelebbről hangzott. Még így is, hogy Samu segített, nehéz feladat volt átjutni a vízsodrán a sziget végébe, és átevezni a távoli keleti partra. Nagy sokára mégiscsak partra értek az Amon Lав déli rejtője alatt. Ott egy sekély öblöcskére leltek, partra húzták a csónakot, messze a víz fölé, s túljuk telhetőleg elrejtették egy jókora kődarab mögött. Aztán vállukra vették a motyót, és elindultak gyalog, ösvényt kerestek, amely majd elvezeti őket az Emin Muil szürke hegyeibe, s onnét le a Homály völgyére. Ezzel véget ért a gyűrű háborújának első fejezete. A história második fejezete a 2 torony címet viseli, mert amiről az szól, abban Orthanc, Szarumán fellegvára és a Mordor titkos bejáratát őrző vár, Minas Morgul játsza a főszerepet. A felbomlott szövetség tagjainak tetteiről, viszontagságairól számol be, amíg csak le nem szár rájuk a nagy homály. A 3. fejezet, a király visszatér, a homály ellen vívott végső harcot, s a gyűrűhordozó küldetésének végét mondja el. Vége az első kötetnek, melynek címe
a Gyűrű szövetsége volt.